reggelt kívánok! Itt vagytok? Akkor üdvözlünk benneteket a Horváth Farm csatornáján. Jó az idő, süt a nap, meleg van. Menjünk vetni! Beállítjuk a vetőgépet, tele vagyunk tankolva. Dekáb. Oszd el a két dobozba, a szélső kettőbe. Tegyem be az egészet? Mondom, oszd el a dobozba. A két dobozba az egészet, igen. Két dobozba oszd el az egészet. És azokat kapcsold is be, több nem muszáj bekapcsolni. Igen, bekapcsoltam be. Ja. Még mielőtt lesz kortozva, ellenőrizni kell az összeset, hogy rajta van-e rendesen a lánc. Na. 35-28. Nem baj, van még ott. Működik, még teljesen jó, csak... Mi van? Mit szeretnél? Be van már kapcsolva. Benne van, megnéztük. Oké. Ja, akkor tolassál átad a récés hatás. Akkor tegyük vele a récés. Ja. Hát persze, mert pörgeti benne. Ezt kell elzárni csak. Ezt. Oké, most megy. Persze. Hát valamennyi egy pici ki fog folyni, hát ami a szűrő. Arra kell akkor? Igen, arra. Tedd rá. Akkor a nitroson is Lefel. nem van. Starter. Akkor elvileg mindent megtartunk. Igen. Elvileg igen. Lassan haladunk. 13 hektárt elvetettünk már. Úgy néz ki, hogy beáll a technika, sikerült behangolni. Majd most még többször ellenőrzöm, hogy annyi megyek ki, amennyinek kellene. Vetőgép is egész tűretően adja a dolgokat. Jó az idő, hajtunk, mert jövő hét elejére nagy esőket mond, addigra jó volna elvetni. Hát majd meglátjuk, mi sikerül belőle. Hát mindegy, nyomjuk vakulásig. Aztán még ki tudja, mi történik. Na csá. Na akkor mára befejeztük ezzel, készen vagyunk. Tegyük, ponyva. Meg persze, ponyvát hajtsuk rá. Mindjárt elmegy, visszaütja azt a karót, amit van hozzá. Jó, addig mi ráhajthatjuk a ponyvát. Még az elejét az elejét. Mátyás fölmászik oda, ő könnyebben fölmászik. De elejét húzd le, létszik. Én nem húztam. Egy kis spré az nem árt majd neki. Kis sprét majd kell adni, mert mostában nem volt használva. Húzd meg a fülét. Akkor 35 hektáron meg vagyunk.
Második nap. Tegnap elvetettük azt a kis gyönge 35 hektárt. Be lett hangolva a masina, a zongora. Egy-két apróságot még kellett itt nekünk orvosolni este a vetőgépen, ami konstrukciós hibák voltak az építés során. És ma megpróbáljuk folytatni a vetést. Nitroszol meg van tankolva. Kollégák most gyártják a startert. Kollégák. Igen, kollégák. Kollegalitás. Igen. Fluid starter használjuk. IKR által forgalmazott. Na, megy tovább. Itt a vetőgépen kellett egy kicsit igazítanunk a csövezésen, mert itt ilyen pici rövid csövet tettünk be, és hogy fröcsölődött a tárcsák, szórták föl, és volt hozzá gyárilag egy ilyen hosszabbító a folyékonyhoz, de az nem volt jó akkor azzal a megoldása, mert nem fért bele az a vastag cső. Na most akkor az este kiötlöttem, hogy megfogjuk, itt félbevágjuk, kicsit kinyitjuk, és akkor belefér ez a 9-es vagy 8-as cső, nem tudom, lehet, hogy még vastagabb 10-es is. És akkor így visszatettük a gyári csőtartót, félbevágva, és akkor így belefér. És akkor így elméletileg nem fogja föcsölni a folyékonyat, mert azért a vetőgépnek nem annyira jó, hogy... Tegnap is ennyire volt. Igen, de tegnap nem volt benne, többet én csinálok bele. Még egy 50 liter ad menjen bele. A vita, igen. A vita. Anyu. Na, hol van a mérce? Hol a mércéje? Itt a mérce, még nincs 1000 liter, még kell bele víz, és még fönn is van. Azért, drága fiam, mert arra dől. De annyit nem dől az. De pont annyit dől arra. Egy kicsit eresszél még rá. De pont annyit Van dől. még benne hely. Pont annyit dől. Pont annyi, hogy annyi. Nem lesz elég, akkor... De elég lesz. Akkor hazaszaladsz egy vödöri. Ja. Én biztos, hogy nem ti. Na, Ti Ti, mondtátok, na, hogy nem indítsd a gépet. Indítsd a gépet, tedd a helyére. És menjünk. Mert süt a nap. Szép az ég. Fütyülnek a madarak. Tettem rá, tekerd rá, mert ott a kesztyű. Na, akkor még elfelejtettem mutatni, hogy a két jetnek a vezérlése erről a munkagép kapcsolóról megy, amit így oldottunk meg, hogy a gyári pozíciós szenzornak a kazánlemezére fölfúrtuk ezt a kapcsolót, és a karjára meg rátettünk egy ilyen zébe meghajlított laposvasat. Ilyenkor, amikor a kapcsoló ebben a helyzetben van, akkor kapcsolja ki, és mikor teljesen egyenes pozícióban van, akkor kapcsolja be. És amikor leeresztem a vetőgépet, akkor ez ugye följön, elmozdul fölfele irányba, és akkor a kapcsoló ide kerül, és akkor elindítja mind a két jettet. Majd bent megmutatom, hogy oldottam meg, mert ugye a traktorba csak gyárilag ezekben a traktorokban egy sebesség átadó kimenet van, és azt is meg kellett oldani, hogy mind a két Bravo 180-as monitor kapjon sebességjelet, hogy ne kelljen külön sebességszenzort fölépíteni, de azt is adtak a készletbe hozzá, de nem akartam azt még külön vezetékelni, meg külön beépíteni. Hát bemutatom nektek a régi hűtársamat, ezt úgy kb. Már úgy 8 éve vagy 10 éve hurcolom a vetőgépen, a Szántóföldön találtam kacsamestert. Ő felügyeli a vetőgépünket, hogy jó dolgozik, aztán megnyomja a vészgombot, hogyha valami nem stimmel. Aztán itt van Mackó mester is, ő rám figyel. Ő úgy 3 éve csatlakozott a csapathoz, és rendületlenül, kicsit belelóg a szemébe a haja, de hát neki ez a szexepíje. Ő rám figyel a traktorban, hogy jó viselkedek.
Na hát ők a kedves kis kollégáim. Ja, integet a csávó, hogy menjek oda. Nem bír nélkülem létezni. Az ifjú Padaván. Hát ő még könnyen felugrik oda a platónak a tetejére, én már csak úgy mászok föl, mint a tető. Csak ilyen lassított felvételbe. Na merre? Nem tudja kitalálni. Merre? Ez az esztergályos irányítás, hogy 2 mm-re kell mindig arrébb tenni. Hadd álljon. Ezért barnúztál egy csávókám, mert mindig fönn vagy a maga, közelebb vagy a naphoz. Nem értem. Mondom, ezért barnúz le, mert közelebb vagy a naphoz. Ja, igen. Fődobjam a Rambo napszemüvegedet még hozzá. A Rambo napszemüveget. Hát te mondod, hogy anyád csüket, mi van? Ha itt Ja, csobog az anyag, jó. folyik itt vagy 300 liter percenként. Ja. Az jó meglapult a húzó, így, hogy Ferdinál meg jó tele van. Ja, nem olyan vészes. Most elvileg benne van 9000 liter. Azt mondja, való életben mennyi, az ki tud. Elvileg. Az elvekkel mindig baj. Akkor lekapkodom gyorsan a... Mondom, lekapkodom gyorsan a tagokat. Ja. Kifújatjuk a köveket, mert hát... Ide elég lesz a hátsó Van egy darab kis- az antibiotikumus. Elég lesz? Megnézted? Ja, elég lesz. Jó van. Fasza! Többire meg... Na, megvan a dülő. Főnök meg itt a mezei irodába dolgozik. Jaj, csak éppen idegrohamot kapok. Már megint. Nem lesz. Na most mi történt ezzel? Mi? Mi van Lehet, ezzel? hogy nincs rendesen rajta a tető. Leesett a cső. Leesett? Hol a cső? Tartsd oda. Mondom, leesett a cső. Ja? Hát, Bocsánat. vagy össze van nyomva. Ja, hát akkor nem ért bele a vízoszlopba, azt azért nem jött. De ha az előbb, akkor hogyan? Azért. Szomszédok is nyomják a vetést. 2 géppel, mint az állat. Ez az a csutkás föld. Lehetne kicsit több szármaradvány, és akkor jobban borítaná a talaj, de hát most így ennyi van a tetején. Most leeresztettük a sortisztítókat, hogy sorában ne legyen azért, az tiszta legyen. Na, úgy néz ki most primán működik az injektáló, most nem fröcsöli a tárcsa a műtrágyát, most oda megy ahova kell.
úgy oldottam meg a két Bravónak a sebességi eloszlását, hogy vettem egy ilyen dugót, két dugajat, mind ami ott van bent a sarokoszlopba, és akkor egy sima 7-teres villanyvezeték, mert az 7 lábas, mindegyik, a nőstény is, meg a vaksi is. Egy vezetékkel elhúztam ide hátra, most itt nem látszik annyira, de le van takarva a szőnyeg alatt. Ott meg ketté osztottam, pinekbe 2 szálat betettem, ketté osztottam, és akkor 2 dugaj van, annak a dugónak, a zsinórjának a végén 2 dugaj, és abba dugtam bele a 2 Bravónak a vezetékét. Menni kell tankolni. Kifogyott a petrol, ez meg itt meg már püttyög, mind a csirkenevel, de úgyhogy na így akkor adja a traktor a 2 Moncsinak a sebességjelet, és nem kellett így külön sebességszenzort se avva se bekötni. Ez a tag, a hatós egész nap boltkodott, és meg akarom nézni, hogy mi a bánat van vele. És már nincs sok mag benne, párszer, és kibelezem, hogy milyen jó ég van vele. Hogy most mi volt a baja? Azt mondja, hogy mi vetőgépünkön AG léderes kamra szakaszoló van. Mi volt a bajod? Egész nap tárcsán nem látszik semmi. Nincs is benne elvileg semmi. Majd. Azt hittem, hogy valami papír belekeveredett. Akkor kiszedtem. Hát a bánatom tudja. Poros. Kipucoljuk. Meglátjuk, hogy mi lesz. Megfújkodom a csatlakozót. Bikini? Na akkor harmadik nap. Harmadik nap. Laci konyha, oda néz. Milyen vizet? Na. És most, hogyha kinyitod, Jaj, jó étvágyat. Akkor indítsuk a verklit. Turbót. Nitrogént. Ide ebbe darabba nem megy starter. Lássuk, hogy mi a medve. Jó, aki ugye akkor annak, aki nem ismerné a 1760-ast,
vagyis a John Deere vetőgépet. Így néz ki a vetőtárcsa. Ez most egy small corn, a 432-15-ös tárcsa, ilyen magfészkes. Ez a alaptárcsa, semmiféle tuning nincs nekünk rajta. És tárcsa csere, ennyi. Így. Ráfordít. Tudod. Ne fog meg, mert egyszerűen nem megy. Ráfordítod és ennyi. És akkor ide jön rá a vákuumház. Ezek a... Mutattam, az AG-léderes vákuumház az olyan egyszerűen működik, hogy itt van egy kis mágnestekers benne, van egy kis műanyag csúszka lapka, amit a számítógép szakaszvezérlése nekitol a tárcsának, vagy elengedi. Alapból ugye ez a helyzet, amikor leszakaszolja, akkor nekitolja, és akkor itt azt a 2 vagy 3 lukat lezárja, és a másik oldalt lepottyanom, akkor addig nem engedi vetni. Amikor a számítógép tudja, hogy ott már vetni kell, akkor visszamegy, és akkor engedi vetni. Ennyi az egésznek a lényege. Másik oldalt meg csak annyi, hogy innen van egy ilyen kis körmös tengelykapcsolója, ami még ugye, amikor nem volt szakaszolás, akkor lehetett mechanikusan ide bepattintani, és akkor a körmök, amik a lánckeréken vannak, ott megmutatod, ott azok a kis körmök, ott azok hajtják, és akkor, hogyha voltál olyan akkurátus ember, hogy ha kiszálltál, fölemelted, benyomtad, és akkor úgy lehetett szakaszolni mechanikusan is valamikor, de hát ezt nem tudom, hogy ki csinálta meg, hát így forog az egész. És akkor amikor csak szétszeded, kiveszed az egész takot, akkor csak kifordul innen a meghajtásból. Kipofon, nagyon kis pofon, a Lego. Megfogod, elfordítod, kiveszed a tárcsát. Mátyás bajnok elment a másik tárcsákért, mert most állunk át napraforgóra. Beletesszük a tárcsákat itt a fő szélén, se szerszám, se különösebb nagy szaktudás nem kell hozzá. És most még kukorica van benne, aztán majd napraforgó lesz, mivel hogy a zsákokat is elvitte. Ja. Most már fölvett. 3%. 3%-on van. Nem baj. Na, akkor ez a napraforgó, rá is van írva, hogy Sunflower. Ezek apró szemüveg. Így. És akkor szoktunk adni neki egy kis grafitsprét összerakáskor, hogy jól csusszon. Mennyire örülhetnék vazelin? Ja, hát a vazelin az jobban csúszna. Az túlságosan csúsznak is jön a vazelin. Próbáltad már? Ja, mert egy tárcsára a vazelint? Ja, a másik tudom, A vetőtárcsára még nem próbáltam a vazelint. Átesszük a levegőt. Így. Beállítjuk a kis fülecskét. Hát a szélsőt, fiam. A szélsőt mindjárt rádbízom, jó? Mert abban van bemerve az összes többi. Mivel, hogy nem volt nálunk semmi, amiben kitegyük.
utolsó darabhoz érkeztünk. Ismét rend van. Jó reggelt! Látjátok, ez olyan ez a föld, mint hogyha túl lenne művelve, pedig aztán nem, mert egy lazítót kapott, meg tavasszal egy kombinátort, és ennyi. És semmi más nem csináltunk rajta. Úgyhogy szerintem sokkal jobban megéri szántás helyett egy lazítózás, aki megteheti, hogy össze meg tudja csinálni, és tavasszal meg csak egy magágy előkészítés, és kész. És két munkaművelettel meg van oldva az alapművelések, és lehet vetni. Én úgy gondolom, hogy még ez is úgy tűnik, mintha túl lenne művelve, mert olyan az állaga neki, pedig tényleg komolyan csak 2 műveletet csináltunk rajta. És még ezt is szeretnék csökkenteni, csak hát ennek nem az a módja, hogy egyik pillanatra a másikra. Ha, ott megy a kolléga, most nézem. Úgyhogy szerintem aki teheti vagy van affinitása hozzá, próbálkozzon csökkenteni a menetszámot, mert egy az, hogy ez a nagyon drága üzemanyag is, környezetet is próbáljuk meg kicsit kímélni ezáltal, üzemanyagfogyasztás csökkentésével. Hát aztán ki hogy gondolja. Én úgy gondolom, hogy mi próbálunk jó fele menni, aztán majd meglátjuk, mi sül ki belőle. Amit mutattam nektek, az ágiléderes szakaszolók, most itt lehet látni, hogy most ott most már csak az előbb 2 sor túlfedésben voltunk, és szépen szakaszolja, és megint 2 sor, tehát az már nem lesz rávetve, ott már megspórolja azt a magot, amit ugye
a 12 soros vetőgép rávetne pluszba. Ez egy pillanatra kevesebb volt, jó lesz. De a végén is lehet látni, hogy szépen sorba elzárja. Ez ott a tavalyi beruházás a vetőgépen. Ez egy használt szett, használtan vettük, de tökéletesen működik, és azt számolgattuk, hogy körülbelül a szett meg a kulcs a monitorra, mert ehhez külön kulcsot kellett vásárolni, az körülbelül 2-3 év alatt megtérül, mert mi esetünkben olyan 8-9 millió forintot költünk vetőmagra a sok darab miatt. Körülbelül olyan 10% lenne, 8-10% lenne a ráfedés. A sok darab, meg az amőbe formájú fődek miatt kb. Ennyi lenne, és így azt számoltuk, hogy az 8-9 millió forintnak 8-9 ezer forint a 10%-a, úgyhogy körülbelül leghosszabb idő alatt is 3 év alatt megtérül a beruházás. Utána meg már keresi a pénzt. Na. Kérdezhetnétek, hogy miért pont folyékonyra álltunk át. Hát több oka is van neki, én úgy gondolom, hogy mi ezekre gondoltunk. Egy az, hogy a nagyon sok zsák, mivel nem tudtunk mit kezdeni, most majd kell visszavinni a biokomba, pénzért átveszik. Tehát az a nagyon sok szemét, amit a big zsákkal gyártottunk, meg hát ha ez mondjuk 50 kilósba lenne, tehát a számunkra kezelhetetlen lenne már, akkor is a sok szemét. A másik dolog meg az, hogy állandóan kellett rakodógéppel ugye menni a vetéskor, hogy amivel megtankolni a vetőgépet. Meg az, hogy a fönn a vetőgép tetején mászkálni, kocsikon mászkáltunk végig, ezeket műanyag dobozokon, és akkor a 600-700 kg zsákot dobott a fejed fölött. Szurkoltuk ki ezzel a zsákcsapolóval, mellé ment, elfordult, kibicsaklott, folyt össze-vissza ki, tehát ő nyakig, ez kicsit, én úgy gondolom, hogy ez kicsit kulturáltabb ez a folyékony. Jó, itt is van csipeg, csöpög, ez az amaz, hát ezt meg kell csinálni, hogy jól tömítsenek a dolgok, és én úgy gondolom, hogy sokkal jobb ez, sokkal egyszerűbb számunkra, sokkal egyszerűbb ez. Az, hogy most hogy amikor gyártják, akkor melyiknek környezetkímélőbb a gyártása, ennek vagy a másiknak, azt nem tudnám megmondani nektek. De én úgy gondolom, hogy mi sokkal kevesebb környezeti kárt okozunk ezzel, mint a big zsákos műtrágyával. Hát, hogyha nincs igazam, akkor javítsatok ki, de én úgy gondolom, hogy az a pénz, amit most ebben beleöltünk ennek az átállásával, szerintem meg fog térülni, de majd meglátjuk, az idő megmondja. Akkor az első kísérleti no-till táblánk. Tavaly kukorica volt, napraforgó lesz, semmit nem csináltunk vele. Nem bírtunk már későn, de taratva nem bírtunk bele téli takarodra. Nem, az ide megpróbáljuk, igaz? Tökéletes. Tökéletes. A magány, nézd meg, látod? Tökéletes. Pedig semmit nem csináltunk vele. Tökéletesen belevágja, tökéletesen betakarja. És nem kemény. Nézd meg, látod, hogy milyen? Teljesen jó.
tapasztalat az utóbbi 4-5 évben, de minimum 3-ba, hogy hideg a tavasz, és megfordítottuk a sorrendet. Eddig mindig napraforgót vetettük előbb, aztán a kukoricát. Most igaz, most második évben már úgy csináljuk, hogy fordítva csináljuk, később vetjük a napraforgót, mert mondom, az utóbbi 5 évben azt vettük észre, hogy ha elvetettük időben a szotyit, április első hetében vagy második hetében, akkor nagyon megsínlett, nagyon megállt a szotyi a növésbe. Kikelt, meg minden, de volt úgy, hogy 2-3 hétig is állt egy helyben, mint hogyha toporzékot volna. És hideg volt, és nem nagyon szereti ezek a Syngentás napraforgók, nagyon jó, de nem szereti a hideg tavaszt, és arra az elhatározásra jutottunk, hogy tavaly, hogy előbb elvetjük a kukoricát, az kicsit talán jobban tolerálja a hideget ezek a fajták, és utóbb a napraforgót, úgyhogy az idén is így csináltuk, de tavaly tapasztalat alapján jobban jött úgy ki. Hát mindenki úgy csinálja, hogy gondolja, mi így gondoljuk, aztán majd a többi év tapasztalattal beigazolja, hogy jól csináljuk, vagy nem jól csináljuk. Mind az egyik gazdatárs Matyi bátyám szokta mindig mondani, hogy Pistikém, ebben a szakmában szép lesz, de nagyon okos nem. Mindig tanul az ember, még 30 év gazdálkodás után is lehet tanulni újra. Így van, Földi? Igen. Tudunk újat tanulni.